Hajdúszoboszló óvodái is csatlakoztak az aranycsapat egykori tagjáról elnevezett Bozsik programhoz. A Magyar Labdarúgó Szövetség utánpótlás nevelési programjában a város összes óvodája részt vesz. Az ovisok legutóbbi összecsapására április 17-én került sor. Ezúttal a Szivárvány óvoda gyerkőcei vitték haza a győztes csapatnak járó kupát. Második helyen a Lurkó óvoda végzett, a harmadikok az Apró Nép ovisai lettek. Nem csak focisztak, hanem számos egyéb labdarúgáshoz kapcsolódó feladatokat is kaptak a gyerekek a Városi Sportházban megrendezett ovi focin. A hajdúszoboszlói óvodások a Magyar Labdarúgó Szövetség utánpótlás nevelési programjában vesznek részt. Fiúk és lányok egyaránt. Szoktunk az óvodába gyakorolni, és szeretek focizni, attól még, hogy kislány vagyok. Az április 17-i óvi focin több mint 100 gyerek mérte össze ügyességét. Köztük volt az Apró Nép óvodába járó Gazdag Dénes, aki nem csak támadóként, de kapusként is megállja a helyét. A 6 éves kisfiúnak most sem rúgtak gólt az ellenfelei. Azért voltam a kapus, mert nagyon jól tudok védni, és az összes labdát kivédtem, és senki se rúgott nekem gólt, és az oviba is gyakoroltunk. A labdajátékokat mindegyik óvodában gyakorolják a gyerekek. Az aranykapu óvisainak rendszeresen tartanak foci edzést, mondta Jenei Kinga óvodapedagógus. Nagyon sokat készülünk erre a tornára, úgymond heti rendszerességgel. Heti egy órát úgymond edzést tartunk a gyerekeknek, és nagyon szeretik a focit különösképpen, de különböző versenyjátékokban is imádnak versenyezni, mert ennél a korosztálynál is már jelentkezik ez a versenyszellem. A Magyar Labdarúgó Szövetség óvodai programjának célkitűzése a gyermekek mozgáskultúrájának fejlesztése, a sportolás megszerettetése, valamint a tehetségek felfedezése, világított rá a Bozsik program lényegére Pán László körzeti szervező. A Bozsik program két szinten zajlik, egy egyesületi szinten és egy iskolai szinten. Az iskolai szint egy része a nulladik korcsoport, tehát az óvodások programja, amit itt is most láthatnak. Ennek a programnak az a lényeg, hogy a gyerekek játszanak, tehát egy fesztivált rendezünk, aminek csak egy pici állomása a futball. Egyéb feladatokat adunk, ami a labdarúgáshoz kapcsolódik, labdavezetés, figyelemfejlesztése, egy kis koordinációfejlesztés, tehát egy játék a gyerekeknek. Ezeket a feladatokat az óvodákba gyakorolják, és úgy jönnek ide a gyerekek, hogy már ezt rendszeresen minden hetente, minden héten egyszer, kétszer, háromszor, kinek milyen lehetősége van, gyakorolják. Ha az MLS ezt támogatja, és minden gyermek kap ajándékot, ezt rendszeresen hajtjuk végre, tehát egy évben 3 torna van, és ez a második éve már, hogy elkezdtük. Az idei évtől Hajdúszoboszló összes óvodája részt vesz a legendás aranycsapat játékosáról, Bozsik Józsefről elnevezett programban.